Beszélgetni fogunk még egy picit, és utána a végén majd megnézzük, hogy ki az a 3 szerencsés, aki $1000 a zsebére távozni fog innen. És ugye, ahogy mondtam, mindenkit szeretettel, akik ugye követték a kezdetet, és az összes részlettel ugye a vacsorára, tehát 8 órakor kezdődik, halászási étterem, föl kell menni, ahol találjuk a parkolóhelyet, és 8-kor kezdünk, addig lehet egy kis mátyás, templom nézés, stb. Úgyhogy akkor találkozunk. Okay, so you can do now this human way. So I told them that I can't do that in English. I don't know, it's no English word for that, but it sounded crazy, you know. When I told that you will now came here, I some like cheat you or I don't know. It was crazy on Hungarian, that was the reason why. Számodra egy hónap alatt nem annyi százalék jön ki, mint a többieknek, akik nem nyúltak hozzá a számlához. Ismeritek ugye a kamatos kamat elvét a Einsteinnak, ugye nem fogom ismételni, már nem voltam egy pár szó. So currently over 70% of the project of integrate this AI is done already, over 70%. But that doesn't mean you should experience 70% of results because it's not completed. So that's why we still don't see it. Tehát ugye már majdnem körülbelül mindennek a 70%. Tehát egyértelmű ez abban az esetben, ha nem történik egy őrült menetelés a Bitcoin és az Ethereumnak, hanem egy teljesen konzervatív piacon. Hogyha az megtörténik, tehát hogy kilő, akkor ezek az eredmények sokkal durvábbak lesznek. So on Tuesday, right? Tuesday, August 9th, we're going to do live call and we're going to go more in details directly from Israel. Three of us are going to be together with our family in Israel. Tehát 9-én, ugye mindenki tudja, már beraktam a csoportba, lesz egy élő közvetítés Izraelből, mind a 3-an oda utaznak most, és a doktoronnával fogják ezt jobban kivesézni számokkal, diagramokkal, mindennel. And by the way, there's a bombing target in Israel. What is bombing? Bombing. A bombing started. Most kezdődött megint bombázás Izraelben. It's always right. We're still gonna go. If something, we'll do calls from a bomb shelter. De azt mondja, semmi probléma, akár ha kell, azt mondja, akkor a atombiztos bunkerból csinálják a hívást. It sounds like it's a joke, but it's not a joke. It's seriously joking. He's not believing. És azt mondja, a kamerás fickó, aki amúgy a Jeremy fia, azt mondja, hogy viccelnek. We're just going to make sure that AI is safe during the call. De azt mondja, biztosítani fogják azt, hogy az AI rendszerünk az teljes biztonságban legyen, amíg a bombák esnek. The call that we're doing on Tuesday, the global call, all of our global calls are fully translated live in Hungarian. We just want to make sure Tehát everyone ugye azt gondolom, mindannyian tudjátok, akik nem tudják, ugye az tudni kéne, hogy az összes ilyen globális hívás, amit ők csinálnak, az mindig a YouTube-on meg tudjátok találni, és mindig élőben magyar fordítással történik. So we hope every one of you will be with us live on the call, and we hope that you'll use this as an opportunity to invite your teams as well to this call. It's going to be a very good information call live from Indotech's office. És ugye mivel tudjátok ezt mindig ingyenesen használni, ugye, tehát hogyha vannak ismerőseitek, akik még kétkednek, vagy akiket szeretnétek meghívni, vagy a rokonok, vagy családtagok, akkor tegyétek meg, mert tulajdonképpen ami ott elhangzik, azok elég pozitív dolgok lesznek. Úgyhogy, okay, feel free. If you want to talk, Ilya, if you want to talk, no problem. Anybody, just to explain what is the power of compounding. Tehát nagyon sokan kérdeztétek ezt a kérdést, ugye ez a kamatos kamat, és sokan nem értik. Egyes a matekok. A lényeg az, hogy mondtam, hogy próbálja, hogyha vannak még olyanok, akik ezt nem értik, vagy nem értik az irodában a számokat, hogy ezt nem tudják
hogy milyen ereje van a kamatos kamatnak. I'm not gonna do hype on it because it's too powerful. It doesn't need to be hyped. Tehát nem akarja hype-olni, tehát nem akarja ugye magasztalni nagyon, mert maga a kamatos kamat az az. Let's just use example for Forex. We literally started our first trade, half of the fund. First trade was on April 7th. Tehát április 7-én elindult a tőkének a felével a kereskedés. So, means today is what? Tomorrow is going to be 1 month, 4 months, right? So, Tehát pont holnap tulajdonképpen 4 hónapja lesz, ugye. let's say 4 months, 100%. We're over 100%. Tehát 110%-on vagyunk 4 hónapon. Next 4 months, we'll do 100% on this. That means Hopefully. hopefully, yeah. If we do, that's a powerful compound. Hopefully, maybe more, maybe less. Yeah. Right? That means we doubled. That means we got quadrupled, right? That's what triple. Yeah, quadrupled. Tehát, hogyha a következő 4 hónapban egy újabb 110% történik, akkor tulajdonképpen ti meg 4-szereztétek a pénzeteket. So let's use just a simple example, $1,000. Tehát egy egyszerű példánál $1000. Next 4 months turns into 4,000. Tehát már a következő hónapban, ugye már 4 hónapban $4,000 mehet. And you can play at home and imagine 8, 16, 32, you can go. És otthon lehet szórakozni ugye a számokkal, hogy mi történik akkor, ha havonta egy picivel följebb megy, léjebb megy, tehát ugye a számokkal lehet nagyon sokáig játszani. That's very basic. That's reality. Tehát ez a realitása. Én csak I want to Yeah. tell them something from my experience. Yeah. Az én tapasztalatom az, hogy ugye vannak nekem más Forex számláim is, és a Forex az amúgy napi kamatos kamattal működik. Tehát akik azt gondolják, hogy most hetente te ki tudod venni a pénzt, ki tudod persze, de igazából a Forex az mindig úgy működik, hogy nem is naponta, hanem ahogy a következő ügyletre zárunk, ha profit van, már a következő ügyletnél már nagyobb tőke van a számlán. Ha mínuszos a számla, ugye, vagyis veszteséget csinál, akkor a következő nap már mínuszosan kezdi az alaptőke. És ezért van az, hogy azok, akik úgy döntöttek, hogy nekik havonta az X összeg, amit termel per pillanat ugye a Forex, azt kiveszik 10% megy már a harmadik csomagtól, de akkor mind az 5 szintnek az 50%-a megy. Tehát tudjuk azt, hogy $3,200 fizettem, abból 1550 ment a kereskedésbe, és most az 1500-ra, ahhoz, hogy amikor én kikérem, és a 30% profitot is levonja, hogy én abban a pillanatban nullán legyek. Na majd eljön az a nap, mert én tudom, hogy nem is olyan sokat kell majd erre várni, amikor majd a videóban megmutatom nektek, hogy eljött az a nap, és akkor majd látni fogjuk a pontos eredményt és az erejét a kamatos kamat. Okay, that was just from my accounts. So people who withdraw and people who did not withdraw, so they have different numbers. So that's it. And liquid. Tehát ugye egyértelműen tudjátok, van két kategória ember. Az egyik az, hogy már mikor kezdjük el ezt a fránya bitcoin bányászatot, mert ott vannak azok a lazy tokenjeim, akik le vannak kötve, meg bla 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 bla. A másik meg azt mondja, hogy hát igenis nem szabadna elkezdeni egy új dolgot, mert először viszonyítsák be, hogy működik a meglévő dolog, és majd akkor elkezdünk új dolgokat. So, yeah, the liquid NFT, the liquid Bitcoin mining project is going to be huge. It's going to be a multi-billion-dollar project. It has the potential to be a multi-billion-dollar project. Tehát ugye egyértelmű, hogy hatalmas projektről beszélünk, és tehát a potenciál, hogy több milliárd dolláros projektről beszélünk. And the business model around liquid NFT is just disruptive.
There's nothing like it in the market, and even outside of just in the retail mining world, it's going to be a very, very disruptive business model. És egyértelmű ez a business model is teljesen fel fogja kavarni a piacot, mert nincs ilyen. Tehát ugye még a hagyományos bányászok, és akik bányásszák ugye a bitcoin, nem ismerik ezt a rendszert, amit ők készülnek megcsinálni. We're actually very fortunate that we didn't launch the Bitcoin mining program yet, because as Bitcoin has gone down, the cost of miners has gone down a lot. So if we would have started early, we would have paid too much for the mining equipment. Tehát ugye igazából szerencsém volt, hogy nem indítottuk el, mert ha elkezdtük volna, akkor sokkal drágábbak voltak a bányászati gépek ára. Most ugye a bitcoin ára leesett ugye a nehézségi fok is, de leesett a hardware-nek az ára is. Also, right now, many new opportunities have opened up with different data centers and manufacturers because of the condition of the market right now. És sokkal több lehetőségünk van, mert sokkal több központ nyílt, ahonnan mi majd tudunk vásárolni és belépni erre a piacra. So it's very important to us that whenever we take a step forward with the Daisy community, that we take each step together. És ugye az a lényeg, hogy nagyon fontos az, hogy bármilyen lépést teszünk, ami a további lépés a cégnek a fejlődésében, ezt mindig együtt tegyük meg. And we know that many people join Daisy because of the vision of the crypto AI. And when we take our next step together into new projects, we want everybody to feel good about their Daisy experience. És ugye egyértelmű, hogy azt akarjuk, hogy azok az emberek, akik azért csatlakoztak, mert látták ezt a kriptó mesterséges intelligencia víziót, amit mi felvázoltunk, hogy úgy csatlakozzanak majd a következő projektek, hogy nagyon jól érezzék magukat a kriptó mesterséges intelligencia csomagjaikkal. We were very comfortable launching AI Forex because it's not a new project. It was a part of the original roadmap of crowdfunding. Ugye elindítani a Forexot nem is volt nekik olyan túl nehéz vagy bonyolult, mert ugye amikor az egészet elkezdték, tehát az ötlet már ott volt, ugye csak előbb lépték meg. But a new project like Liquid NFT has to be done right, and it has to be done with full power and with full momentum so that we really take advantage of the opportunity to be first on the market. Tehát ugye ahhoz, hogy elindítsuk ezt a projektet, ehhez meg kell várni azt a tökéletes pillanatot, amikor mindenki meg van elégedve azzal, hogy jó döntést hozott, amikor megvette a kriptó vagy a Forex csomagjait, és azzal megint egy sokkal szélesebb körben lévő emberek, hogy döntsenek, szinte minden tag döntsön azt, hogy neki ez is jó, és ebbe is részt akarok venni. And we have all of the infrastructure and relationships in place and ready to go. We are now watching the price in the market to make sure that we enter at the right time. And most importantly, we want to make sure that the momentum in Daisy is at a proper place to take that next step. Úgyhogy ők minden figyelnek, per pillanat figyelik a piacot, figyelik a bitcoin árfolyamokat, meg ugye az összes kriptónak az árfolyamát, és az, hogy hogyan fog teljesíteni a kriptomesterséges intelligencia, hogyan teljesít a továbbiakban a Forex, és amikor a megfelelő momentum megtörténik, akkor biztosan meg fogják lépni. Okay, thank you. So the crazy when they saw what will worth Endotech company and their To grow, to get bigger, to produce those paper trail revenues and everything, right? So when next this bull market hits, all the hedge funds wants to invest and we come a lot stronger and bigger. So Endotech shares at that moment is going to value so much higher than they would a year ago. Tehát ugye egyértelmű, hogy az a szituáció, ami most van, tehát mi tudjuk, hogy a kriptopiac a következő felfutása előtt van, és van időnk arra,
hogy a Endotech az megerősödjön, még jobb eredményeket produkáljon, időközben minden jogi dolgokat elhárítsuk, hogy ugye a tőzsdére jutás kikerüljön, és ebben az esetben az Endotech részvényei sokkal többet fognak érni, mint hogyha kimentek volna és most lezuhannak. So the biggest benefit in DAISY people can get in Endotech is day service. Az egyértelmű, hogy ha te DAISY tag 5%, az meg a 160 000 ember között. Tehát nem mindegy. And you can do the numbers. There's over 160,000 members for wallets, shares, mini tiers, and then small. Yeah, That's it. yeah, I told that in advance. You're good. Yeah, I read Okay. your, Maybe I should translate you. yeah, I read your thoughts. So, if you have anything that maybe in Germany people ask it and I didn't, if you want to add something, I think that we are at 5:25. Last thoughts, and after that we can do pictures with the people, and at 6 o'clock. You guys will came with me, okay? Two guys in one car and two guys in another car. Okay. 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 You can start there. So, I was very happy that you didn't ask about lift token. Yeah, I forgot it. Azt mondja, elfelejtettem megkérdezni a lift tokennel, ugye tudjátok, hogy DAISY tokenből lett a lift token, és én ezt valóban elfelejtettem megkérdezni, és azt mondja, nagyon örül, hogy nem kérdeztem meg. But because I'm honest and transparent person, I need to share. De mivel transzparensek vagyunk, ugye én meg fogom osztani veletek ezt is. Otherwise, at President dinner, you would run. Mert másképp azt mondja, hogy megszoktak a vacsoráról. Without this question anyway. És mindenféleképp ott is fölteszitek. So, as you guys know, Uplift is growing steady, and Uplift was recognized as the #1 IDO platform in AIBC back in March this year. Tehát márciusban az rendezvényen, ami a világon figyeli az összes lending platformot, a legsikeresebb volt az Uplift, és az Uplift még most is szépen, gyönyörűen növekszik, és nem tudom, ha nektek van, hogy besztékelt Uplift tokenjeitek, akkor tudjátok, hogy elég szép profitot termel. Attól függetlenül, hogy az árfolyama lent van. But the problem with IDO market is it is a booming market when the crypto itself goes up. When the crypto goes down, there are not so many people who would like to invest into new crypto. És ugye egyértelmű látjuk, hogy mi történik a piacon, akik követitek a videómat, látjátok, ugye egy majdnem 9 hónapos tulajdonképpen csökkenésben vagyunk, és ilyenkor az emberek nem szeretnek szívesen befektetni kriptóba. Érdekes módon, amikor ez a folyamat megfordul, akkor jobban nyitottabbak az emberek ahhoz, hogy ilyenfajta projektekbe fektessenek. No matter how good your crypto project is, when Bitcoin falls, let's say from 23,000, where it is now, right, to let's say to 15,000, all the altcoins, including all these new coins, they fall. És ugye biztos tapasztaltátok ezt, hogy mindegy milyen jó projekt, mindegy milyen jó coin, ha a Bitcoin például most vegyük a $23,000 árfolyamát, leesünk 15-re. So you guys probably saw our Telegram channels, YouTube, Discord, other communication channels. Everything is up and running. They're having like almost daily meetings, and a lot of strategy is being considered right now because now it's a good time to prepare for the future growth. És ugye akik figyelitek a Telegramban, ott van egy csomó csoport, Facebookon, Twitteren, mindenhol ott vannak, tehát élő a közösség, és most készítik elő a stratégiát, mert per pillanat egy jó helyzet van, hogy megtervezzék a jövőt. All the corporate structure, trust me, we have a lot of quite costly staff working for Uplift, so we don't cut anybody, we don't terminate anybody, everybody still works for us, just because
we believe in the success of Uplift in the future. Now it's time to prepare. És ugye tudni kell azt, hogy az egész Uplift csapat, tehát ugye az Alex és a csapatja, azok semmilyen hiányban nem szenvednek, tehát ugye ők megkapják a fizetésüket a fejlesztésekért, meg mindenért, és mindent megtesz a cég, ugye, és ők, mint tulajdonosok, hogy ez a platform is egy sikertörténet legyen. And Alex, he made a research for the other IDO platforms and compared with Uplift. Uplift actually, during this drastic drop, right? So Uplift showed very good price level. So the Leaf token didn't drop that big compared to other IDO platforms. És ugye az Alex, aki a fő tervező, még a programozó ugye ennek a platformnak, az összevetette a többi platforma, és ebbe a hatalmas esésbe igazából a mi platformunk még azok közé tartozik, akik egész jó szerepeltek ebbe a coin ár esésben. So you probably remember when we did a Daisy token pre-sale back in July last year, right? Tehát mindenki emlékszik tavaly júliusban, amikor a Daisy tokeneket árultuk. So we decided that the wasting period would be a couple of years. Tehát akkor döntöttek úgy, hogy a vesting periódus, tehát az a periódus, amikor még nem férhetsz hozzá, az több év lesz. The good news is that we are already more than 50% of the way, and we still have one more year for this wasting period, which means that more tokens get unlocked, and people, if they want, they can sell it. So the selling pressure for the token will remain for the next 1 year. Tehát nagyon jó helyzetben vagyunk, mert tulajdonképpen ennek a periódusnak már a felénél tartunk, ami annyit jelent, hogy már ugye a coinoknak a több mint a fele már felszabadult, és nem lesz eladási nyomás a következő 1 évben, amikor meg már ugye az egész kriptópiac fölfele indulhat, és az árfolyamok is elindulhatnak fölfele. For paysetter leaders and spin-offers also, this month we plan to release the tokens. It's also going to be about a couple of years wasted, but there's a separate story. A paysettereknek, vagy a lídereknek és akik ezekben a különböző akciókba szereztek tokeneket, ezeket is föl fogják szabadítani, de ezeknek is meg lesz ugye az a periódusa, amennyi ideig majd le lesznek kötve. So 1 or 2 years from now, we do believe that Uplift is going to be positioned as a winning project, as a top project in IDO launchpad space, and the price of Leaf token, of course, has big potential to grow tens of times. És egyértelmű, azt látjuk, hogy a következő 2 évben az Uplift platform az egyik nagyon elfogadott és elismert platform lehet a jövőben, és emiatt ugye a árfolyam, ahol most tart a token, az több 10-szeresére fölmehet. And before this session, during the break, I actually chatted with Irina Berezina. She is Chief Operating Officer, right, for the project. You guys know her, right? Yeah. So she says that there is one IDO running right now. Yeah. So there is a whitelist already on the website. So guys, look at. I whitelisted already. Okay, you whitelisted already. So she encouraged everybody to take a look, and if you guys interested, you can join. Igen, és pont most a szünetben beszélgetek a Irinával, tehát a Berezinával, akivel én is találkoztam én Dubajban, és már most is ugye fut egy újabb projekt. Én már a whitelistre fölkerültem, tehát lehet fölkerülni a whitelistre, és azt hiszem, hogy 1 vagy 2 hónapon belül el fog indulni egy újabb projekt a platformon. Yeah, I think it's only 100,000, if I'm correct, only $100,000. És csak $100,000 tulajdonképpen az elérhető tokenek száma, úgyhogy érdemes a fehér listára kerülni, és a $1,000 fejenként ez a Yeah, you simply refer, help one person that you refer become a paysetter gold, and you earn a share, and you can earn an unlimited number of shares. És ugye egyértelmű, ehhez egyetlen egy embert segítettél hozzá, és tulajdonképpen ha 10-et segítesz, akkor 10-szer ugye veszel részt ebbe a csomagban. All right. Now,
here's what we're really going to ask you to help us reach a big goal in Daisy. And so I'll let you translate. Tehát itt lesz most az a pillanat, amikor meg foglak kérni benneteket, hogy hogyan tudtok valójában legjobban segíteni magatoknak és a cégnek. Because we are really committed to having an amazing event in Dubai, February 22nd, 23rd. Tehát ugye mi készülünk, hogy egy fantasztikus rendezvényt készítsünk jövő február 22-én Dubajban. How many of you were at the very first Pacesetter event in September of 2020? How many? Az első rendezvényen, ami tavaly szeptemberben volt, emeljétek fel a kezeteket. Wow. Incredible. Thank you for still being here. Köszönöm szépen, hogy még mindig itt. Remember when the Daisy video played on the Burj Khalifa? Emlékeztek azt, hogy arra az energiára, meg mindenre, ami akkor történt, és amikor kivetítették ugye a világ legmagasabb épületére a Daisy-nek a videóját? I mean, the belief was so strong at that event that I don't think we needed airplanes to fly on. Azt gondolom, hogy annyira nagy volt a hit akkor, hogy a cégben még az egészben, hogy nem kellettek volna repülők egyáltalán, hogy az emberek oda repüljenek. And if you remember, the month before in August, the crypto AI had Ugye 120%-nál tartott a kriptó szoftver. and we announced the launch of Forex in October. After the event, we announced Forex, and the momentum that we were stepping into was very big. És ugye egy hónapot később, amikor bejelentették a Forexot, ugye a momentum akkora volt, hogy ugye nagyon sok ember csatlakozott a Forex csomaghoz. And we believe that had we not had the challenges we had, we would have gone from that event to 1 million members and to 1 billion in revenue over the next 6 to 12 months. És ha nem történt volna az a váratlan sok kihívás, amivel szembenéztünk, akkor hisszük azt, hogy a következő rendezvényen már 1 millió tag lett volna a Daisy-ben. And we felt and knew, just like you did, that at the next Dubai event, the Disrupt event, we were going to have 5,000 to 10,000 people at that event at the Coca-Cola Arena. And we really believed that's what was going to happen. And we know that we had a lot of challenges. És ugye egyértelmű, azt gondoltuk, hogy a Coca-Cola arénában 5-10 ezer ember fog megjelenni, és hát ugye jöttek a kihívások. Launching in November, as we thought it would, it launched in May. És ahelyett, hogy novemberben elindult volna a Forex, mikor indultunk? Májusban. And many people were disappointed, and it was a very difficult challenge for all of us in Daisy. És ugye ez nagyon nagy kihívás volt mindenki számára, nekünk is, és a tagoknak is. As a community, we faced the most difficult season that we've ever faced together in our Daisy journey. És igazából ez volt a legnehezebb periódus a cégnek, ugye, amit tapasztaltak a kezdettől fogva. So how many of you were at the second event at the end of March of this past year, or this year? How many were at the second event, the Disrupt event? Tehát ugye hányan voltatok az idén márciusban, emeljétek fel a kezeteket. Wow, would you stand up? Would you stand up? All Láttok egy picit? if you were at the first event or the second event, És az elsőn is, álljanak fel azok is, akik az elsőn is ott voltak, meg a másodikon is. Vagyis hát nem úgy gondolom, hanem az egyesen is, meg a másikon, de külön-külön, igen. and let me say this. This is not just a oh thank you. This is not a És azt mondja, ez nem csak egy olyan köszönöm, hogy itt voltatok, hanem szívből jön. because we believed that we would have 5,000 people at this event and we would have momentum for these last 6 months, and we didn't. And those of you that came to Dubai at that second event brought so much power to the vision of Daisy. És ugye igazából ti adtatok nekünk energiát, akik
olyan rossz körülmények között mégis eljöttetek ugye márciusban oda Dubájba, hogy tudjuk folytatni a munkát és elérni a újabb sikereket. Some people give up so easily. Some people lose hope so easily. But you showed up in Dubai with 100 plus leaders, people that were ready to build Daisy, who believed in this vision. And there's a group of core leaders in this room right now that are the real heroes and the real warriors. And we just want to say thank you for not giving up and standing with us. És igazából az, hogy a csapatunkban majdnem 100-an voltak azon a rendezvényen, a nagyon nagy köszönetet és tapsot is kérnék valóban, mert le akarják, és And we made a big decision for that Dubai event because we knew. mert láttuk a jegyeladásból, hogy azon a rendezvényen 500 ember lesz. We could have, but instead we said no. Let's put 500 people in the Coca-Cola arena. Let's give them all really comfortable couches to sit in. Let's make it an amazing event, and let's set a goal that next year we're going to fill this whole arena up. És ugye azt mondtuk, hogy nem, inkább kényelmes fotelokat adunk nekik, és köszönetet azzal, hogy eljöttek és itt lesznek. Egy olyan energiabombát dobunk mindenki közé, hogy következő rendezvény, amit ugyanabban az arénában készítünk, tele leszünk emberekkel. And since that event, we've now seen Forex go live with an amazing performance. We see new growth and momentum in Daisy as a whole, and we are now live with the new crypto AI. The next 6 months are going to be very exciting for Daisy. És ugye most látjuk, hogy hogyan állunk, látja mindenki, milyen eredményeket produkál a Forex. Majdnem készen vagyunk a kriptós részre, és a következő 6 hónap az nagyon izgalmas lesz mindenki számára. And on February 22nd and 23rd at the Coca-Cola Arena in Dubai, there is going to be one amazing story being told and being celebrated by our community. És jövőre, február 22-23 rendezvényen Dubájba egy olyan sztorit fogunk mutatni a világnak, hogy az biztos emlékezetes lesz. I expect everyone will decide to be at the event, but more importantly than just being at the event is setting a goal today for how many people you're going to have with you at that event. Because if we build together for the next 6 months and you bring your team to this Dubai event, you can set you and your family up absolutely forever from the momentum that will come from setting that goal. És ezt most figyeljetek, mit mondott, mert nekem libabőrös lettem, mert én tudom, miről beszél. Azok tegyenek most célt, akik itt ülnek, és döntsék el, hogy ott lesznek a következő Dubai rendezvényen, mert nem csak az, hogy ők legyenek ott, hanem próbáljanak minél több embert elhozni magával, mert hogyha ezt megteszik, és minél több emberre ott tudnak lenni Dubájban, akkor a családjuk számára örökre meg fogják oldani minden pénzügyi problémáit. A kavarodás. Most fog itt mindenkivel megbotlani, meg stb. Esküszöm, nem tudom hova tettem, fogalmam sincs. Lehet, pont azon a széken nem ül senki, de akkor gyorsan nézd meg a másik szék alatt is. Van-e ráragasztva egy olyan, hogy egy nyertes, és egy olyan, hogy I won! És hogyha megtalálod,
Akkor vedd le a cetlit, és tessék kijönni ide. How do you check if those empty seats are already full? I told them. Oké. Az első nyertes már megvan. Igen? Igen? Itt van a második. És itt a harmadik. Oké, tehát majd gondolom, hogy Daisy-futók vagytok? Van. De még nem. He's not Daisy member. Yeah. He will be. Oké, akkor ezzel. At least he can't say he doesn't have the money to join. Yes. Most már nem mondhatod, hogy nincs pénzed, hogy csatlakozz. Nem tartottunk bemutatót. Az elején én láttam, hogy elég sokat beszélt erről tulajdonképpen a Norbi, és azok számának mondom ezt, akik ugye ti újak jöttetek ide megnézni, hogy mi ez, hogy hogy van, de keressétek meg a barátotokat, keressétek meg a családtagokat, akik elhoztak benneteket ide, és hogyha tetszett ez az egész közösség itt, amit mi csinálunk és építünk, akkor ők meg majd megadják a USDT címeteket, tehát a TLC a Tron Linkből. Neked meg lesz egy feladatod megtanulni, hogy mi is az USDT, ha nem tudod. Ha tudod, akkor majd egy USDT címet fogsz megadni, és akkor ők fognak utalni neked egy $1000 nyereséget. Úgyhogy gratulálok még egyszer! Ezeket a címeket do you want to send directly? Yes, we will through you. Okay.